Zóna TV. Kapcsolatot teremtünk. Iratkozz fel csatornánkra. 17 éve rendezik meg Balatonakaliban a forralt borfőző és fánkversenyt. A forralt borfőzésben csapatok vesznek részt, akik helyben készítik a téli illatos nedűt, míg a fánkokat otthon sütik a háziasszonyok, hogy aztán a neves zsűri díjazza majd a farsangi finomságokat. Mindenhez jó hangulat társul, vásárral, zenével, egésznapos programmal. A jól ismert balatoni bevásárlóhely előtt igazi sokadalom alakult ki ezen a napos hétvégi programon. Szép hagyománya van a forralt borfőző és fánkversenynek, kedvelt téli attrakció. Szerintem van igény ilyen rendezvényekre továbbra is, bár nyilván ez a vírushelyzet valamilyen szinten rányomta a bélyegét, de egyrésztről mivel szabadtéri a rendezvény, másrésztről, hogy ilyen hagyományai vannak, kialakult egy törzsgárda. Gyakorlatilag van egy magja ennek a rendezvénynek, akik mindig jönnek, akikkel évről évre találkozunk, és mindig az jönnek újak, és morzsolódnak le. Így egy bázissal könnyen tudjuk futtatni a rendezvényt. Meg nyilván azért az emberek szeretik a fánkot, tehát két olyan dologról szól, a borról, meg a fánkról, tehát édesszájúak, a borkedvelők, elég nagy bázisra lövünk, hogy itt mindig legyen ember. Számos csapat készítette a forralt borokat különleges receptekből. Dörgicsén van a borászatunk, ami ide 4 kilométerre van, de a szőlőnk az csak 2 kilométerre, így légvonalban a két falu között van. És akkor onnan indultunk. Hát azt találtuk ki, hogy csinálunk egy olyan bort, amit kimondottan erre a forralt borfőző versenyre készítettünk. Ez egy rész vörösborból van, két rész rozéból, és akkor egy nagyon kellemes, jó ihatós bor lett volna amúgy is, és hozzáraktunk egy egyedi fűszerkeveréket, ami természetesen sírititok, és ebből készült ez a bor. Évek óta vendégeskedik a programon a Tihanyi Levendula Klub is. Együtt vagyunk, egy kicsit talán érezzük, hogy vége a télnek, egy kicsit kimozdulhatunk. Nagyon jó. Tehát minden évben hozunk sütiket, zsűrizik. Hát annyira nagyon nem nyertünk, de már azért díjaink is voltak. Fánkokból sem volt hiány. Néhány polc roskadásig telt. Kellett is, hiszen éhes vendégsereg érkezett. Sütögettünk mi is. Otthon sütögettünk. A fánk az elmaradhatatlan. Így van, így van. Csak én például nem tudok olyan jót csinálni, mint az őseim. Majd még a kor hozza, hogy érik. A zsűrinek nem volt könnyű dolga, szakszerűen értékelték a fánkokat. Különböző minőségűek voltak a fánkok, gyönyörűek, lazák voltak, szalagosak benne. Volt egy-kettő, ami különlegesnek minősült, mert nem a megszokott anyagból készítették, hanem mostrában szokásos mentes anyagokból, az is fogyasztható volt, úgyhogy véleményem szerint nagyon jó felhozatal volt. Az idei akali program is emlékezetes maradt sokak számára, s ismét bizonyította, bizony van igény télen is a szabadtéri rendezvényekre. Ki tudja, lehet, hogy éppen ez vezet oda, hogy az ehhez hasonló kezdeményezéseknek köszönhetően 4 évszakos lesz a Balaton.